Mint bizonyára tudja, a mintaelemzése alapján a bélflóra pontos feltérképezése és egy célzott személyre szabott diétás és életmódbeli váltás tervezése lehetséges. A teszt elvégzéséhez azonban elengedhetetlen a megfelelő mintavétel. Kezdjük a mintavételi csomaggal. A csomagban talál egy útmutatót a mintavétellel kapcsolatos legfontosabb információkkal. Emellett a csomag tartalmaz egy adatlapot, melyet kérjük figyelmesen és pontosan töltsön ki, és a mintaleadáskor mellékelje. A csomag tartalmaz továbbá egy mintavételi tégelyt, egy steril mintavételi tampont és egy WC-re helyezhető székletfogót, amit a mintavétel előtt feltétlenül tudni kell. Amennyiben antibiotikum, probiotikumot szedett, a teszt annak befejezését, felfüggesztését követő 6 hét elteltével végezhető el. Fontos továbbá, hogy a mintavétel az aznapi első székletből történjen. A mintavételt a következőképp végezze. Mintavétel előtt mosson alaposan kezet. Helyezze a székletfogót a WC ülőkére, ahogy az a mellékelt ábrán látható. A papírlap két szélét a nyíl irányába lassan húzza szét, majd a széthúzott székletfogó papírt a WC ülőkére kell helyezni. Ügyeljen, hogy a papír ne legyen vizes és vizelet se kerüljön a papírra. Ha sikerül a székletfogó papíron felfogni a székletet, akkor következik a mintavétel. Óvatosan vegye le a kupakot az oldattal töltött mintavételi tégelyről, ügyelve arra, hogy a konzerváló folyadék ki ne boruljon. Nyomja a steril mintavételi tampon végét a széklet középső részébe, kb. 1 cm mélyen, majd a tampont ugyanígy nyomja a széklet másik 3 területébe is. Fontos, hogy ne vigyen át a pálcával nagyobb mennyiségű székletet a mintavételi csőbe, legfeljebb a vattára tapadt kisebb darabok kerülhetnek bele. Tegye a használt tampont a tégelybe, és keverje a folyadékban 1 percig, hogy a baktériumok átjussanak a tégelyben lévő oldatba. Ha ez megtörtént, törje ketté a mintavételi pálcikát, a megjelölt helyen a tamponos részt pedig hagyja a tégelyben. Zárja le szorosan a kupakot, helyezze vissza a mintavételi tégelyt az eredeti légpárnás borítékba, és zárja le a tetejét. Ne felejts el a kitöltött kérdőívet is mellékelni. A mintát lehetőleg minél hamarabb, de legkésőbb a mintavételt követő második napon belül hozza vissza. A levett minta hűtőben tárolandó, nyáron ügyeljen arra, hogy 25 fok felett ne álljon, télen pedig, hogy ne fagyjon meg. Még egyszer szeretnénk felhívni a figyelmet, hogy a csomagban található kérdőív kitöltése nélkül azonosítás hiányában a vizsgálatot nem tudjuk elvégezni. Éppen ezért ne felejts el mellékelni a minta mellé a borítékba. Fontos, ha több tesztet kezel egyszerre, például családtagok részére is átvett mintavételi csomagokat, akkor figyeljenek arra, hogy a borítékok és a tégelyek ne keveredjenek össze, mert különben az azonosításuk nem lehetséges. Kiemelném, hogy a vizsgálat nem elvégezhető, amennyiben víz kerül a mintavételi tégelybe, kicseppen a konzerváló oldalt, nem jól látható a tégely oldalán található vonalkód, túl sok vagy túl kevés széklet van a mintavételi csőben, hiányzik a pálca a csőből, nincs mellékelve a kitöltött kérdőív, ennek hiányában nem tudjuk beazonosítani a mintát. Kérdés esetén készséggel állunk rendelkezésére.